Meséltem neked párszor. Mert Andy belügyéről készítem a projektmunkámat. Gondoltam, feltennék pár kérdést. Ne parázd, mindenki látott mindent. Én még nem. Mit akarsz tudni? Csinálsz meg. Engem most, hogy így vagyok, szóval Milyen volt Andy? Andy olyan ember volt, aki, ha rád irányította a fénysugarát, úgy érezted, te vagy a teljes világa. Szerinted miért veszekedtek annyit szállal? Amint a fénysugár elfordul, száll ki akar. Talán nem bírta tovább. Emmával így éreztétek? Nem. A legjobb barát volt. Ha Andy hibázott, csak abban, hogy rossz pasikat választott. Elkezdett dugni valaki mással, aztán tudod? De nem feküdt le szállal. Azt mondtad, dugni valaki mással. Hogy érted ezt? Rendesnek tűz Pippa. Nem tudod, miután szimatolsz. Légy óvatos. Parancsolj! Meglett a fejlámpa? Ez még jobb. Képzeld el, nincs eleme. Fényes sincs. Világít. Van fényen is, csak nem is csak. Oké, rendben, bár lesz olyan teló, szóval oké. Anya, ereszel, oké? Csak egy estére megyek. És ki vezet? Mondtam, én. Semmi gond. Itt felelősségteljes. Mire figyelsz, ha a haverokat fuvarozol? Áthúzzad meg, ne szágulj, az nem jó geg. Te is fél? Mert a gyorshajtás a legfőbb oka a tinik halálos autóbaleseteinek. Ez nem egy komoly statisztika, ugye? Ma lassú